2017. február 15-én került sor az Arany János utcai Régi Kultúrház ünnepélyes átadójára. Az épületet Tornai Tamás, a Somló Holding Kft. Ügyvezető igazgatója adományozta a városnak. Az ember közösségben alkot, és a közösségi alkotást is tanulni kell. Meg kell tanulni mások tiszteletét, valamint mások értékét, véleményét ismerni és elismerni, mondta Tornai Tamás köszöntő gondolataiban. Valóban jól mondta, hogy itt sok minden indult el, ahogy hallottam, szerelmek, meg talán még házasságok is szövődtek az itteni események során. Itt volt a tánciskola többek között, és ahogy láttam, vannak itt a jelenlévők között olyanok, akikkel én együtt jártam minden tánciskolában. De azt gondolom, hogy üzenete van annak, ha az ember rátalál egy olyan helyre, függetlenül attól, hogy hol is helyezkedik az el, amely marasztalja. Ennek a marasztalásnak az üzenete az tulajdonképpen semmi más, mint hogy azért jöttünk a világra, hogy tegyünk és alkossunk valamit. Tesszük a dolgunkat, időnként visszatekintünk, ráeszmélünk aztán arra is, hogy amikor visszatekintünk, hogy múltbeli tetteink, reményeink, tőlünk független események átformáltak bennünket és környezetünket. Az idő múlásával az emlékeink is átalakulnak. A lényeg azonban az, hogy legyenek álmaink, még a legnehezebb helyzetekben is, és ne engedjük az álmok sorát akkor sem megszakadni, ha néha gonoszságfertőző árnyékkal nehezedik esetleg ránk, ami talán néha elviselhetetlennek tűnik. Amikor az ember a szokásostól eltérőt akar teremteni, eleinte a környezete nem érti. Hogy szándékai tiszták, nem érti, hogy nem rátelepedni, csupán adni szeretne, előremutatni, valamilyen értéket teremteni. Régi közmondás igazsága szerint senki sem lehet proféta a saját hazájában. De azt gondolom, proféták mégiscsak vannak közöttünk, önök így együtt, az egész csapat, hiszen számomra az elmúlt évtizedek az itt élőkkel együtt dolgozott el, talán nem haszontalanul. A jövő azonban mindig fontosabb, mint a múlt, a jelen döntéshozóinak függetlenül attól, hogy azok a Devecsen polgárként, polgármesterként, képviselőként, vagy éppen vállalatvezetőként hozzák meg, minden alkalommal a jövőre kell figyelniük. A döntési jogosítványainkat valamennyien, vagyonai eszközeinket és minden más csak addig érdemes és erkölcsi értelemben van, csak addig van jogunk magunknál tartani, amíg azokat jól, gondosan vagyunk képesek hasznosítani. Az ember közösségben alkot. Eredmények, még ha azok egy személyhez kötődnek is, a közösség eredménye. A közösségi alkotást is tanulni kell. Meg kell tanulni nem csak szavakkal, a betűkkel, hanem a másik tiszteletét, a véleményének és az értékét is ismerni és elismerni. Meg kell tanulnunk egymás felfogását, az együttműködést, a sok nehéz mindennapi konfliktus és probléma megélését. Most az épület ajándékba adásában elsősorban azt szeretném, hogy egy felnövekvő nemzedék, az mai fiatalok megtanulják ezeket a fontos közösségi ismereteket, hogy hogyan tudják egymást tisztelni, becsülni, kedvelni, szeretni, szövődjenek barátságok. De a legfontosabb az, hogy ez a közösség, ami Devecserben felnövekszik, annak a dolga az, hogy ezt a közösséget tovább vigye azt az örökséget, amit mi az előtteinktől kaptuk, azt inkább gyarapítsák, értékét neveljék. Nincs igazán indok annak, hogy Devecser nehézségei azok tovább fokozódjanak. Önök között is vannak olyanok, akiknek a háza nehezen eladható van. Én azt gondolom, hogy sok mindent kell és lehet tennünk annak érdekében, hogy ez ne így legyen. Hogy Devecser erősödjön, értékei szaporodjanak. És hát én ezt szeretném, hogy ezzel az épület szolgálja elsősorban a Devecser fiataljait, és mellettük az öntevékeny kultúra iránt érdeklődőket. Legyenek fogékonyak sok mindenre, a gazdag életre, ami egyébként számukra is megadatott, csak észre kell azt venni. Devecser város önkormányzata az épület birtokba vételével felelősséget vállal magára. Ezzel a felelősségvállalással azonban nem tesz más, mint egy lehetőséggel többet használ a ráháruló sok-sok feladat megoldásában. Felajánlásunkat fogadják olyan nyitottsággal és őszinte segítő szándékkal, mint ahogy azt mi adományozzuk. Fogadják el az épületet.
Ferenczy Gábor polgármester köszönő szavai mellett elmondta, hogy Tornai Tamás számos alkalommal bizonyította, hogy mennyire fontos számára a város és az itt élők sorsa. Ez az adomány pedig különösen jó célt szolgál. Ez a mai esemény azt gondolom, hogy több szempontból is fontos. Egyrésztről a köszönet és a hála kifejezésére ad lehetőséget, másrésztről előre is mutat, hiszen ezzel az épülettel értéket kap a településünk, egy olyan értéket, amellyel, ha jól sáfárkodik, akkor a közösség számára több szempontból is valamit teremthet. Én szeretnék először is köszönetet mondani egy helyi lokálpatriótának, aki az elmúlt években számtalan alkalommal bizonyította, hogy mennyire fontos számára a települése. Én polgármesterként az elmúlt években mindig bátran fordulhattam Tornai Tamáshoz, és azt gondolom, hogy soha semmilyen kérésemet nem utasította el, mindig kereste a megoldást, hogy a településen élőknek, az egész közösségnek segíteni tudjon. És mivel ma ismét köszönetet kell mondanom, akkor hadd idézzem fel azt is, hogy nyilvánvalóan 2015-ben nem sikerült volna megkötni a testvértelepülési szerződést. Az első írásos külkapcsolati megállapodást a kárpátaljai Nagypalát Fertősalmással, hogyha Tornai Tamás úr ebben nincs az önkormányzat segítségére. De számos olyan jótékonysági eseményt is fel tudok sorolni, amelyben szintén Tornai Tamás úr cégcsoportja volt az önkormányzat segítségére. Gondolok itt például a tavalyi Miss Somló szépségversenyre, amikor a művelődési ház széksorének a cseréjére kerestünk támogatókat, vagy éppen az ifjúsági futballzenekart kellett segíteni. Éppen a közelmúltban pedig, amikor a Devecseri Családsegítő Központ és Szolgálat szervezésében minden 70 év feletti devecseri lakosnak szerettünk volna egy kis örömet okozni, szerezni, bocsánat, a nyelvbotlásért karácsony előtt, akkor pedig szintén Tornai Pincészet ajánlott fel minden 70 év feletti férfi polgártársunknak egy üveg volt, amit ezúton is még egyszer köszönöm. És ma pedig egy újabb gesztus, amit a város kap Tornai Tamás úrtól, illetve családjától. Egy jelképes épületet kapunk ajándékba, amelynek a felhasználása számos lehetőséget rejt magában. Talán abban mindannyian egyetértünk, hogy az iskolánk alsó tagozata számára nagyon fontos lenne egy saját tornaterem kialakítása, amire nyilvánvalóan alkalmas ez az épület, ez az egykori színházterem, táncterem, illetve amiről Tornai Tamás úr is beszélt, hogy a devecseri fiataloknak jelenleg nem áll rendelkezésükre olyan közösségi hely, ahol kulturált formában tudnák hasznosan eltölteni a szabadidejüket. Egy olyan hely, ahol az alapvető társas együttélési normákat, az alapvető szocializációs képességeiket tudnák fejleszteni. Én azt gondolom, hogy még emellett számos olyan kulturális, illetve sport lehetőséget is fel lehetne sorakoztatni, amire nyilvánvalóan alkalmas lesz az épület. Nyilván mindent meg fogunk tenni annak érdekében, hogy egyrészt az önkormányzat saját erejéből, másrészt támogatók segítségével, illetve lehetőség szerint pályázati forrásból mihamarabb meg tudjuk kezdeni az ingatlan felújítását, és bízom abban, hogy mihamarabb át tudjuk adni a közösségnek használatra. Szeretném megköszönni még egyszer a településünk nevében. A polgármester jövőbe tekintő gondolatait követően Ceidli József tanár, helytörténész ismertette az épület történetét, majd az ajándékozási szerződés aláírása és az ünnepélyes átadó után finombor kíséretében folytatódott tovább a múlt emlékeinek és a terveknek a megosztása.